2017, presented by Honor. I am very, very happy to be here and very happy to welcome all of our guests who are present. And of course, all of our online viewers, we are very happy that all of you joined. If you are a journalist, a sport-related journalist, this is the best place to be right now, because we will have very important information from very important people, and we will have some surprise for you as well. But since I am not the one who has these important information, I would already like to welcome my first guest here. Please give a warm welcome to the CEO of the Hurricane Action Sport, Harvey Andre Benoit. Hello everybody, thank you so much to be there for the FISE World Series 2017 press conference. I'm so proud to be here in Budapest to make this official announcement. So I really would like to thank the municipality for sure and the government of Hungary to support this fantastic event was the FISE World Series, and I really would like to thank the Cycling Hungary Federation too, to support the event and to believe to the incredible potential of these sports and the future of them. So what is a FISE? Okay, I need to translate from... Oh, sorry. It's okay. Szóval szeretettel köszöntöm Önöket, hölgyeim és uraim! Nagyszerű alkalomnak vagyunk szemtanúi. Most jelentjük be, hogy Budapestre is eljön a FISE-nek a világsorozati rendezvénye. Ebben az évben 4 másik világváros mellett itt is lesz. Szeretettel köszöntöm a szervezők és a vendéglátó ország nevében a sportért felelős államtitkár asszonyt, Budapest főpolgármester helyettesét és a Magyar Kerékpáros Szövetségnek az elnökét is. So FISE means Festival International des Sports Extrêmes. A FISE az extrém sportoknak a nemzetközi fesztiválja. So this year is very important for us because it's the 20th anniversary of the FISE. We created this event 20 years ago. The goal of the FISE was to represent all the action sports. So make an event where you can find different sports who now are the BMX, skateboarding, inline, mountain bike and wakeboard with the most popular action sports in the world. Azt hiszem, hogy a világnak a legnépszerűbb akciósportjait, extrém sportjait hozzuk el különböző országokban már 12 éve, és ebben az évben ugye Budapest is részese ennek. A legfontosabb akciósportok a BMX freestyle, és a skateboard, a roller, a gördeszka és a wakeboard. So since 20 years we travel all over the world to organize some events. And 5 years ago we decided with FISE to manage a World Series, a World Tour to represent all our sports. So this year's 2017 I'm very proud to announce 4 stops of the FISE World Series with Montpellier to start in 2 weeks for sure. And very important and new events with incredible potential, because I know that this city really see in the future, and we know that our sport is the future. So welcome to Budapest, like the first stop this year, the second stop of this year, but the first time that we have Budapest in the World Series. A világsorozat tehát már 2 évtizede napirenden van, és első alkalom az, hogy a 4 világváros között Budapest, Magyarország is házigazdája ennek a világsorozatnak, mégpedig új szakágakkal mutatkozunk be. So after Budapest, we will have Chengdu we will have Edmonton in Canada in September, and we will have Chengdu in China in October. Tehát itt látszik, hogy Montpellierben indul az idén a világsorozat, és Budapestre augusztusban érkezik el, majd Kanada Alberta tartományának fővárosában, Edmontonban folytatódul, és végül Chengduban, Kínában fejeződik be. So actually in the world, FISE represents the action sports, but what is very important that since 20 years we already try to develop a new meaning to organize some events. What is important and the DNA of the FISE, it's to be on the inner city, make a free event, free access for all the spectators.
A FISE nagyon hangsúlyosan ingyenesen bocsátja rendelkezésre a meghívó házigazda városoknak ezeket az igazán világszínvonalú rendezvényeket, hiszen a FISE-nek a DNA-jében, DNS-ében benne van az, hogy ezeket az akciósportokat a lehető legszélesebb körben terjessze. What is really important for the rider, for the athlete, it's an event open, means everybody can be part of the competition. We have pro and amateur, and everything is open and not invitational. Nyílt versenyekről van szó természetesen. Vannak különféle kategóriák, hivatásos, amatőr, illetve senior korosztályokban is. So after that, Olivier and Johan give you more details of the events. But like I told you at the beginning, I'm so proud to be in Budapest for this announcement. And so we already start to work on the Budapest events. Will happen in August, and we already see the feedback of all the citizens. And we definitely know that FISE will go to build a huge story here in Budapest, because I'm definitely sure that we have the same DNA, and it's a huge story that we go to build all together with the Cycling Federation, with Budapest, and with the country of Hungary. So thank you so much, and I hope a really great success for the FISE World Series, and I expect to see you in August to see this incredible and all these incredible athletes who will be there for the FISE World Budapest. Tehát ezekkel a szavakkal szeretném zárni bevezetőmet, mint a Hurricane Action Sportsnak a vezérigazgatója. Nyilván részleteket majd Olivier Pascal, a nemzetközi fejlesztési igazgatónk fog közölni önökkel. Minden esetre köszönjük, hogy a média képviselői itt vannak, hiszen egy nagyszerű történetet tudnak elmondani majd Budapestről, és ebben maximálisan számítunk az augusztusi rendezvényünk megszervezésében továbbra is a államtitkárasszony és a főpolgármester helyettes asszonynak a támogatására is, és az elnök úr támogatására is. Találkozunk akkor augusztusban ezen a nagyszerű FISE világsorozat állomáson. So just I go to stop to speak me, and I would like to announce you the first time that we go to show you the official presentation of the FISE World Series teaser. Még mielőtt a következő előadónak átadnám a szót, nézzük meg együtt a FISE világsorozatnak a figyelemfelkeltő beharangozó filmjét. Köszönöm szépen. Really exciting thing about this FISE World Series, everybody that is tuning in, it's so impressive out here. Taking a look at our crowd, and there you see a little bit more of the park crowds that we have. It's just unreal. And that's one of the signatures that we're seeing of FISE. It's definitely a large crowd, a lot of support. And the great thing is we are just getting started out here for a big weekend. One of the gnarliest contests, if not the gnarliest contest of the year. For me, FISE is just the best thing ever. As everyone expected, it was unbelievable. You know, so many people watching us and giving us their best support, and all the guys were going crazy, and the people were loving it. If you ever have like a moment where you doubt yourself, as soon as they call your name, and then the crowd goes. It's insane. That's all I can say. It's crazy how many people come to watch. Everywhere, every sport is going crazy. I don't know what to expect. Like, it's FISE. The crowd is absolutely ecstatic.
Secretary of State responsible for sport in Hungary, Dr. Tünde Szabó. Köszönöm szépen, tisztelt elnök úr, tisztelt igazgató urak, főpolgármester helyettes asszony, tisztelt sportvezetők, tisztelt média képviselői, nagyon sok szeretettel köszöntök én is mindenkit. Ugye a FISE World Series Budapest 2017 nemzetközi eseményének sajtótájékoztatóján vagyunk. Budapest idén augusztusban először lesz házigazdája ezen eseménynek, a kerékpár sport kiemelkedő verseny sorozatának. Ezzel egy olyan rendezvény érkezik meg hazánkban, központjában ugye a BMX Freestyle-al, amely 2020-ban, Tokióban már bemutatkozó sportág lesz az olimpián. Mr. President, dear Madam Deputy Mayor, dear sports leaders, the distinguished representatives of the media, it is with great honor and pleasure that I welcome all of you at the teaser event of the FISE World Series media event. Budapest is going to host for the first time this August this outstanding event of the roller or cycling sports. This is the time when such a really outstanding series of sports events arrive into our country, focusing on the BMX freestyle event, which will be already a demonstrative sports Olympic event in Tokyo in 2020. Az esemény 4 versenyszámot és szakágat fog magába foglalni. A BMX főprogram mellett megjelenik, ahogy hallhattuk már, a roller, a gördeszka, a mountain bike, ahol a sportolók megmutathatják tudásukat, képességeiket, tehetségeiket. Ez a rendezvény jó példa lesz arra, hogy a hagyományos, tradicionális sportágak mellett egyre újabb és újabb sportágak is megjelenjenek, és helyet kapjanak, illetve harcoljanak ki maguknak a világ sporttérképén. This event is going to have 4 disciplines, competitive disciplines, in addition to the main BMX event. We are going to see the BMX Freestyle Park, BMX Freestyle Flatland, BMX Spine Ramp, Skateboard Street, Roller, Freestyle MTB, and BMX Big Air. And this event is an outstanding example that in addition to traditional sports, there will be new and additional novel disciplines in the sports which gain ground in the sports map of the world. A világkupa sorozat azon túl, hogy hihetetlenül látványos extrém kerékpárverseny, egy igazi fesztivál is, ahol a fiataloktól kezdve a családokon át ugye mindenki remekül érezheti majd magát, hiszen világszinten is igény van az olyan új sportágakra, amelyek más célcsoportokat, a fiatalok újabb rétegeit nyerhetik meg maguknak, és szólíthatják meg a sportra. In addition to being an extremely spectacular, fun event, an extreme action sport of cycling, FISE World Series is a true and genuine festival where everyone can really have a wonderful time for all generations, from the young ones through families, as there is indeed a worldwide demand and need for such new sports, which will target new groups among the youth and will win over new generations of the young people to the world of sports. A magyar kormány céljai közül az egyik az, hogy minél több rangos nemzetközi sporteseményeknek legyünk házigazdái Magyarországon, Budapesten. Így örömmel mondhatom, hogy idén több mint 80 nemzetközi eseményt rendezünk hazánkban, és a jövő évre már előzetes regisztráció során több mint 50 nemzetközi esemény jelentkezett be. The ambitions of the Hungarian government include to attract so many prestigious and high-profile international sports events to our country. So I am extremely pleased to report to you that this year we are organizing more than 80 such international events, and already we have advanced registrations for 50 events for the next year. I'm speaking about high-profile, top-notch international sports events.
hiszen ezen rendezvényekkel hazánk sportdiplomáciája erősödik. Az ország imázs nő, amellyel jelentős gazdasági előnyt jelent az országnak, jótékonyan befolyásolja a gazdasági szférát, növeli a sportturizmusból származó bevételeket, valamint a sportfejlesztések további munkahelyeket teremtenek. Clearly, these events and organizations enhance the sports diplomacy of our country, improve also the profile and the image of our country, and present significant economic benefits, advantages, have a very beneficial impact on the economic sphere, adding revenue to the budget originating for sports tourism, and also additional jobs are created by the new sports projects. A magyar kormány ezért is kiemelten támogatja a sportrendezvények szervezését. Azon felül, hogy célunk, hogy sportnemzetből sportoló nemzetté is váljunk. Az augusztusi FISE verseny és világkupa sorozat jó alkalom lesz arra, hogy bepillanthassunk ennek az egészen újszerű sportágnak a világába, és biztosak lehetünk abban, hogy sok fiatal ennek hatására fogja kipróbálni ezeket a sportágakat. This is one of the many reasons why the Hungarian government supports the organization of sports events, in addition to the ultimate objective to develop from a sports nation into a sporting nation. And the Freestyle World Series is a good opportunity to have a glimpse at this absolutely new world of sports. As among the spectators, certainly there will be young ones who will have the ambition, born in that very moment, to try one of the disciplines of the cycling sport. A célunk, hogy minél több gyermekkel és fiatallal megismertessük a mozgás örömét, hogy felnőttként egészségesen, mozgásgazdagon élhessenek. Erre kínál remek lehetőséget az a program is, amely a világban a fiatal generációk körében óriási népszerűségnek örvend, és augusztusban ennek leszünk házigazdái. It is our objective to introduce to as many children and young ones the joy originating from movement and activities, so that as growing up into adults they can live a healthy and balanced way of life. And this program, brought to you in August, is offering a wonderful opportunity, as this is something which is extremely popular throughout the world among the young people. Ezúton is szeretném megköszönni a szervezőknek, hogy a jeles eseményt Budapestre hozták, mert így még több fiatal tud találkozni a kerékpársport szakágaival, és szurkolhatunk a hazai versenyzőknek is, és emellett közös szándékunk, hogy Magyarország elkápráztassa továbbra is a világot. This is the moment when I would like to thank the organizers, Mr. President and directors, that you have brought this outstanding event to our capital, Budapest, because this is the way to bring this way of sport closer to the young ones, and all the people can really have fun and rejoice and support also the Hungarian competitors among the foreign ones, and Hungary can really show what it has to impress the whole world. Köszönöm, hogy itt lehetek, és a szervezőknek és majd a sportolóknak is nagyon sok sikert kívánok. Köszönöm. So I thank you for the opportunity of inviting me. Wish you lots of success to the organizers and also to the sports people. Thank you. Thank you very, very much, Dr. Tundasadou. We're also very happy to have you here. And now it is time to collect some more very important information regarding the events. Please welcome the International Development Director of Hurricane Action Sports, Olivier Pascal. Merci. Good afternoon, everyone. Dear Secretary of State, dear Deputy Mayor, dear President, dear all,
Thank you to welcome us in the lovely city of Budapest. Államtitkár asszony, főpolgármester helyettes asszony, elnök úr, tisztelt média képviselők, nagy öröm számomra, hogy itt lehetünk önökkel együtt Budapest gyönyörű városában. This year is the fourth season of the FISE World Series, and we are glad to present you a World Series made of 4 stops on 3 continents. A FISE világsorozat 4. évadához érkezett, és ebben az évben 4 világvárosban fogjuk bemutatni programunkat. So Montpellier in France, the birthplace of FISE event, where Hervé launched the event 20 years ago. Ez ugye Montpellierben kezdődik, szinte minden évben így van, hiszen ott kezdődött a FISE, ott született FISE ebben a csodálatos dél-francia városban. Then Budapest, Hungary, for the first time in one of the most dynamic and young demographic European capital. És utána átjövünk Budapestre, Magyarországnak a fővárosába, abba az országba, amelyik az egyik legdinamikusabban fejlődő ifjú, fiatal, demokrata város. Then the city of Edmonton in Canada, Alberta, will host the event for the second year in a row in the country of outdoor activities. És utána Edmonton következik, Kanada, Alberta tartománya, messze északon, ahol egy igazán vibráló, élénk rendezvényre számítunk. And last stop, but not the least, Chengdu in China, the sister city of Montpellier, for the fourth time in a row and final stop of our unique action sports series. És legvégül idén ismét ellátogattunk Chengduba, Kínába, már 4. alkalommal. Montpelliernek a testvérvárosáról van szó, és az idei World Series világsorozatot fejeződik be. So FISE World Series offers to each host city that we select 3 main benefits. A huge economic impact, mainly through transport and accommodations. Mindig megbeszéljük a szervezőkkel, hogy milyen előnyöket jelent egy ilyen rendezvénynek a befogadása. Elsősorban a gazdasági előnyt említjük, a szálláshelyek foglalása és az utazás. An international media exposure through TV distribution and social media. És nagyon fontos további előny az image építés, a nemzetközi média jelenlét és a szinte folyamatos közvetítések révén és a szociális médián keresztül. And FISE World Series especially enhance the social cohesion within the population by bringing all the generations around sports through our festival vibes event format. És nagyon fontos említeni azt is, hogy a rendezvényünk igazán nagy tömegeket mozdít meg, szinte függetlenül a korosztályoktól, hiszen a fiatalabbak részt vesznek a rendezvényekben, az idősebbek pedig szurkolóként vesznek részt ebben az igazi, mindenkit megmozgató sorozatban. So Budapest joined the FISE World Series and we are glad to count in our destination such a capital. Budapest meghívott minket, hogy a világsorozattal itt rendezvényünkkel legyünk jelen, és mi rendkívül nagy örömmel készülünk erre a versenyre. For the future years, a bidding process is already open, and we would like to grow the FISE World Series with 2 more stops in the South Hemisphere to allow even more riders to enjoy our events. South America, South Africa, and Ocean Pacific countries are among the candidates. Már a FISE-nek a világsorozatában érkeznek a következő jelentkezések is, további kontinensekre fogunk jutni a későbbi években, Dél-Amerikába, Dél-Afrikába és a csendes-óceáni régióból is érkeztek már megkeresések. Since we have launched the FISE World Series, some of the biggest international federations join us. Amióta beindítottuk a FISE világsorozatot, a nagy nemzetközi szakszövetségek mind csatlakoztak hozzánk. So Francesco from FISE and Bart from the UCI will tell you more in a minute. Éppen ezért itt van a körünkben Francesco is, aki majd egy perc múlva el fogja mondani, hogy a Nemzetközi Kerékpáros Szövetség részéről milyen kapcsolat van a FISE-hez. However, let me tell you it's a real pleasure to work closely with such organizations.
for the following reason. És azt kell mondanom, hogy rendkívül nagy öröm mindig számunkra, hogyha a nemzetközi sportszövetségek képviselőivel tudunk együtt dolgozni a jövőbeni programjaink előkészítésében. The international federations allow us to organize the official sanctioned World Cups and therefore to professionalize our sports. És a Nemzetközi Olimpiai Bizottságnál is már előrehaladás történt a tekintetben, hogy a sportunk egyre inkább hivatalos sportágakká, szakágakká váljon. Some important results are already achieved through these unique collaborations. Skateboard, one of the 9 disciplines governed by FISE, the International Roller Sport Federation, is officially included in the Tokyo 2020 Olympic Games. Már korai eredményeink vannak e tekintetben. Elmondhatjuk, hogy a Tokiói 2020-as olimpián a skateboard egyik szakágon már bemutató jelleggel megfigyelhető lesz. And BMX Freestyle Park, officially recognized by the UCI through FISE partnership since 2016, is already included in the 2018 Youth Olympic Games in Buenos Aires as a medal event. És az UCI, tehát a Nemzetközi Kerékpáros Szövetség segítségével Buenos Airesben is világversenyeken veszünk már részt. And BMX Freestyle is currently proposed by the UCI to join the Tokyo 2020 Olympic Games official events program. And és szintén a David Crystal segítségével a 2020-as olimpiai játékokon Tokióban egyes szakágaink megjelennek majd. FISE World Series being the test event where an IOC official delegation will observe the sport. A FISE világsorozat különböző rendezvényei azok, amelyekre eljönnek a Nemzetközi Olimpiai Bizottságnak a megfigyelői, és előkészítik egyre több szakágunknak az elismerését. So in brief, action sports are moving to the limelight. 2020, 2024, 2028, more and more action sports, youth-oriented activities will be part of the international major events. And to host the FISE World Series is also be a pioneer in the evolving sport movement. Gyakorlatilag az olimpiák sorában 2020-ban, 2024-ben, 2028-ban egyre több olyan szakák fog megjelenni a FISE világsorozatban szereplő sportokból, amelyek számunkra óriási eredményt jelentenek, és az egyes országok és városok, amelyek házigazdái ezeknek a FISE világsorozat rendezvényeknek nagy mértékben hozzájárulnak a mi sportágunk sikeréhez és elterjedéséhez. So I would like to thank again our hosts, Montpellier, Budapest, and especially the Ministry of Human Capacity, the Hungarian Cycling Federation and the City of Budapest for their support, the City of Edmonton and Edmonton Tourism, Chengdu government to trust us. We will deliver amazing moments to your citizens and allow more young talent to shine on the sports planet. Ez az a pillanat, amikor megköszönöm minden házigazdavárosunknak, sorban Montpelliernek, Budapestnek, Edmontonnak, Chengduban, hogy vendégül látják a FISE világsorozat képviselőit, hangsúlyozva Budapesten a házigazda szervezők, szponzoroknak a szerepét, az ENMI minisztérium, a Budapest főpolgármester hivatalának és a Magyar Kerékpáros Szövetségnek a támogatását. So thank you again and see you soon in France, May 2024, in Budapest, August 16-19, in September in Canada from the 16th to the 19th of September and beginning of November in China. Thank you very much. Tehát szeretném megköszönni még egyszer, hogy eljöttek és találkozunk. Rövidesen május 24-e, 28-e között Montpellierben, Franciaországban, Budapesten augusztus 16-tól 19-ig, Edmontonban szeptember közepén, Chengduban pedig november elején. Köszönöm szépen. Merci. Thank you very much, Mr. Pascal. And as it has already been mentioned, I kindly ask the sport director of FIRS, Francesco Zengarini, to share his thoughts with us. Big applause. Hello everybody. First is proud because we have 10 sports. In our sports we are roller freestyle and skateboarding. As Olivier Pascal mentioned before,
skateboarding will be medal event already in Tokyo 2020 Olympic Games. We are really working hard for roller freestyle. This year we are beginning with the first FISE World Cup, and we are proud to be represented by FISE. FISE is the best partner for us. There is not only a really good relationship, human relationship with these guys, but there is also such professionality from them. So we are really proud about it. Szeretném én is köszöntöm Önöket tisztelettel, és amint az előttem szólók elmondták, egyre több szakágunk kap nemzetközi elismertséget, és a sportigazgató úr jelezte már, hogy a skateboard, street és a roller freestyle az már olimpiai ággá válik, és azt lehet mondani, hogy mi a Nemzetközi Kerékpáros Szövetség részéről thanks to the close relationship we have, especially with Olivier Pascal. Olivier is also our chairman in FIRS regarding the roller freestyle. We are pleased to give to him and his to FISE, to everybody in FISE, our sport to let him grow up so much, and we believe in it for sure. These two action sport like the BMX or UCI can have a really great future. Úgy hiszem, hogy személy szerint Olivier Pascalnak, a Hurricane Action Sports nemzetközi fejlesztési igazgatójának tartozunk talán a legnagyobb köszönettel a tekintetben, hogy az UC-ban, a Nemzetközi Kerékpáros Szövetségben megtalálható szakágak közül 2 is igazán előre jut, és ővele együttműködésben ezeknek a sportágoknak a terjesztését és elismertségét tudjuk igazán magas szintre emelni. I just close with a couple of words regarding the great effort, the great work that FISE is doing about to have the fourth stage, the first stop all around the world. Because as sport director, I know that in our international federation that it's a lot of work, and we need to really say thanks to all the host city. Thank you guys for your job. Igazán az a legfontosabb dolog, hogy mi ugye Nemzetközi Kerékpáros Szövetség vagyunk, tehát az egész világ a mi pályánk, azt lehet mondani, és a FISE azzal, hogy világsorozatot szervez, sorra eljut minden kontinensre, minden nagyvárosba. Idén ugye 4 világvárosban rendezik meg a FISE világsorozatnak a rendezvényeit. Nagyon köszönöm én is a házigazda fővárosoknak, városoknak a vendégszeretőket már előre is, és hát sok sikert kívánok a továbbiakban. Thank you. Thank you. Thank you very much, Mr. Zangarini. And now it is time to get a little bit more specific. The UCI BMX Freestyle Consultant is here to share his thoughts with us. Please welcome Bart Zhong. Welcome, everybody. Yeah, I think I have to freestyle my way through my speech because I think a lot of it has been said already. We know the new stops for this year, and we know it's going to be part of the Youth Olympic Games in 2018, which is a big step forward. It's a big step for the sport. We can put it on a platform that we have never been to. 2020 is also already on the calendar for us, but we have to wait until July 2000. Én is szeretettel köszöntök mindenkit. Én ugye a BMX Freestyle-nak a képviseletében vagyok itt, és már többször elhangzott, hogy mennyire szépen előre jutott ez a sportág, tehát 2020-ban Tokióban bemutató olimpiai szám lesz, tehát egy igazán magas szintre emeltük évek hosszú során kifejtett munkánk eredményeként ezt a sportágat. Yeah, let me take you back to last year, the first year that the UCI got involved in BMX Freestyle Park. It's the only discipline we're focusing on right now because of the interest of the IOC. We had an exciting program. We had 5 countries, 5 stops, and we were well happy with the feedback and the number of riders, pro riders that showed up at every stop. A nemzetközi versenysorozatunk a Nemzetközi Olimpiai Bizottság támogat
állomást bonyolít le, és eddig is rendkívül kedvező visszajelzéseket kaptunk a lebonyolított rendezvényekről. Nagyon sok helyen kialakítottak nagyon szép freestyle park létesítményeket, ahol a síkfelületen végrehajtott bemutatókon kívül a sokkal látványosabb elemeket is be tudják mutatni a sportolók. We had riders from 18 different countries participating, and until the very last final in Chengdu, we had a battle going on between first and second place, between a rider from Australia, Logan Martin, and Daniel Diaz from Venezuela, whoever won the last contest would win the title, and in the end it went to Logan Martin. In the women category, we had Hannah Roberts from the USA win. She's only 15 years old, so she has a big, bright future in front of her. Kitűnő versenyzők szerepelnek ezeken a versenyeken, 80 országból érkeznek, az utolsó állomás a sorozatnak szintén Chengduban lesz, és ott köszönhetjük majd Martint is, aki most itt körünkben is megjelen, és akkor azt hiszem, hogy még további híveket szerez majd ennek a sportágnak. We're all looking forward to the very first stop in Montpellier. We've been there for, well, I've been there personally since the beginning with the very first stop from the FISE. It's the 20th year that we're going to be there. I think the whole freestyle scene is ready for World Cup. Elsősorban ugye májusban, egy-két héten belül Montpellierben, ahol az egész történet kezdődött 20 évvel ezelőtt, és ez mindig egy nagyszerű élmény, hogyha ott versenyezhetünk. And as everybody probably knows, like the riders like to travel a lot and they always like to go to new places, so I think they will be ready to come to Budapest in August, and they're looking forward to that one és too. mindenki tudja, hogy nemzetközi élsportolók mennyit utaznak, mi is szeretünk utazni sokat, és Montpellier után augusztusban eljövünk Budapest városába is. Yeah, let's all do a good job this year, and let's see if we can make it to the Olympics in 2020. And this will be the first event after the announcement, so if it's a positive one, I think there will be more attention to the event in August. És úgy gondolom, ez a sorozat, beleértve a budapesti augusztusi esemény, felhívja kellőképpen a figyelmet arra, hogy nem is olyan soká, 2020-ban Tokióban már olimpiai sportág lesz a BMX freestyle. Thank you. Köszönöm szépen. Thank you very, very much. And our next guest here at the podium is the president of the Hungarian Cycling Federation. Please, big applause for Sándor Benedek. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt államtitkár asszony, főpolgármester asszony helyettes, dear Olivier, dear Benoit, very warm welcome from our side, from the Hungarian Cycling Federation. It's been a great honor to welcome you all in Budapest. I will continue my speech in Hungarian, so will leave the translator some work. Köszönöm. Tehát nagy szeretettel köszöntök mindenkit itt Budapesten, Magyarországon, a Magyar Kerékpáros Szövetség nevében. Welcome you all here in Budapest in the name on behalf of the Hungarian Cyclist Federation. Nehéz egy ilyen verseny Magyarországon való megrendezésének a fontosságát sportszakmai szempontból kihangsúlyozni és kidomborítani. It is quite a difficult job to emphasize or overemphasize the significance of such an international event from the aspects of sports aspects. Egy olyan a nemzetközi kerékpáros szakmában is fejlődő és virágzó kerékpáros szakágnak egy kiemelt rendezvénye kerül vendéglátásra, és egy olyan rendezvény kerül megszervezésre Budapesten, amely valóban minőségében és fontosságában egy világeseményként tartunk számon. So we are going to host an event which is truly a world event, the World Series, because it is such a high-profile discipline of the cyclist world, which attracts attention from all over the world. Így a magyar BMX-es freestyle közösség számára is új távlatokat nyit ez a rendezvény, és így a Magyar Kerékpáros Szövetség számára is új időszámítás kezdődött, amikor tavaly a BMX freestyle közösségnek a képviselőivel
első ízben leültünk, és az együttműködés eredményeképpen 2017 márciusában már az első freestyle magyar bajnokság is megrendezésre került. So in the life of the Hungarian BMX freestyle activity, a new era started last year when they came to our federation and we agreed on cooperating, and indeed the very first Hungarian freestyle BMX freestyle championship has already been held in Hungary. Ezért kiemelten fontos a Kerékpáros Szövetség számára, hogy ez a nemzetközi világkupa sorozat magyarországi állomása ebben a építkezési és fejlődési folyamatnak egy integráns részét tudja képviselni, jelenteni, és így a rendezvényen magán és a Magyar Kerékpáros Szövetség kiemelten fogja képviseltetni magát, és a magyar BMX-es közösség számára amilyen teret lehet, azt megpróbálja prezentálni és biztosítani. So in the name of the Hungarian Cycling Federation, I can tell you that this is an outstanding opportunity for us to give all the support to the Hungarian BMX freestyle community to raise their profile and raise their capabilities so that they can truly represent Hungary within this discipline during the Budapest stop of the FISE World Series 2017. Minden adott egy nagyon sikeres világszínvonalú rendezvény megrendezéséhez. A kormányzat, a Budapest főváros, a Magyar Kerékpáros Szövetség és természetesen a szervezők professzionális hozzáállásával egy világszínvonalú eseményt fogunk megrendezni Budapesten. Nagy reményekkel várjuk ide a világ minden tájáról a nézőket, és továbbra is természetesen az is célja a Magyar Kerékpáros Szövetségnek, hogy a szervezőkkel, a UCI-jal Budapest a térség, a régió és a kontinens egyik vezető BMX freestyle közösségévé fejlődje ki magát a következő években. What is needed to organize a really world-class event? It is absolutely clear that from the host nation we need the full backstopping of the government, the support of the city organizing the event, and the national federation, and this is the Hungarian Cycling Federation, which must also contribute to the organization. We can guarantee all of you that we will do our best to organize such an outstanding event, and we want to make sure that Budapest, Hungary becomes the very center and the focus of BMX freestyle consultant in the region and maybe even beyond the region in Europe. Legyünk reálisak, ezekkel a munkákkal a Magyar Kerékpáros Szövetség behozza azt a lemaradását, amivel egyébként a magyar BMX freestyle közösség már rég előttünk jár. Több világbajnokot is tudhatunk magunkénak, többek között Kunádám 13-as világbajnokunk is jelen van, és majd remélem, hogy tart nekünk bemutatót. Én azt gondolom, hogy még egyszer a szervezőknek, mindenkinek nagy köszönet, és minden jót kívánok a versenyrendezéséhez. In fact, the Hungarian BMX freestyle community has made their homework, even exceeding the expectations and what which should have been done by the Hungarian Cycling Federation. But now we are really working together and jointly, so we would like to thank them for developing already a number of world champions. Adam Kuhn also in our midst. Maybe he's going to show some of his tricks before the audience. So I would like to thank you all and wish all the organizers and the participants a very successful event in August. Thank you. Thank you very, very much, Mr. Benedek. And now, please give a warm welcome to the Human Deputy Mayor, City of Budapest, Alexandra Szalai-Dobrovnicki. Nagyon sok szeretettel köszöntök én is mindenkit, és kiemelt szeretettel, tisztelettel államtitkár asszonyt, a szervezőket, elnök urat, és nagyon örülünk neki, hogy a FISE rendezvény az Budapestet választott a helyszínéül, hiszen azt hiszem, hogy egy nagyon-nagyon illusztris társaságba kerülünk ezzel idén augusztusban.
So it is an honor and a privilege for me as well to welcome you all. First of all, Madam State Secretary and all the participants of this event. It is indeed a great opportunity for Budapest to join a high-ranking group of those cities which have already hosted a FISE World Series event. Amikor egy évvel ezelőtt körülbelül megkerestek minket a szervezők, akkor még egy prezentáción keresztül is, még videókon keresztül is az abszolút egyértelmű volt, hogy ez egy valóban különleges, lenyűgöző esemény. Éppen ezért voltam egy kicsit csalódott, amikor azt éreztem, hogy a fővárosnak a lehetőségei ugyanakkor nem fogják lehetővé tenni, hogy ő egy ilyen rendezvényt egymagában támogasson. Just about a year ago, when I was first contacted by the organizers, they gave me presentations, and through those presentations and the various illustrations, it was very clear to me that it's an outstanding and huge event to host a FISE World Series event. And I was sort of worried and concerned at that time that the capabilities and the potential of the Budapest capital will not be sufficient to provide that standard which this event deserves. Éppen ezért vagyunk nagyon hálásak, és államtitkár asszonynak személyesen is nagyon szépen köszönjük, hogy küzdött ezért az eseményért, és hogy megteremtette ennek a lehetőségét, hogy valóban itt augusztusban köszönhetjük ezt az egyébként több tízezer embert az eseményre váró, szurkolóként, látogatóként, érdeklődőként az eseményre váró fantasztikus fesztivált Budapesten. So therefore it is a particular pleasure to recognize that the decision has been made, the organization is going on, and we are certain to have this wonderful event in Budapest, which is going to attract tens of thousands of enthusiastic viewers and fans, in addition to the young sportsperson performing there. Talán a zenén és a sporton nincs még egy olyan dimenziója a világnak, ami egyébként közösségeket ennyire össze tud hozni, ami emberekre ilyen komoly, mély érzelmekkel tud hatni. Maybe it is only sports and music, the two genres which really can attract and touch all people throughout the world, stir up emotions profoundly and attract them to such community events. És a szervezők lelkesedésén kívül egy évvel ezelőtt talán ez volt a másik legerősebb inger, amivel találkoztunk, még a videókon keresztül is, hogy milyen komoly és hatalmas és tényleg mély érzelmeket, lelkesedést váltott ki a rajongókból ez az esemény, még a többi sporteseménnyel összehasonlítva is. So this was the enthusiasm which was instilled through the presentations and which came to me from the organizers and even from the videos and their enthusiasm. I could really gather that this is something, an activity, an event which is going to really emotionalize the audience and the participants alike. És nekünk ezekre az érzelmekre szükségünk van itt Budapesten, hiszen azt hiszem, hogy akár a budapestiek, akár a turisták akkor tudják ezt a várost igazán a magukénak érezni, és igazán szeretni, hogyha itt élnek át olyan élményeket és érzelmeket, amit valóban azt hiszem csak ilyen fesztiválokon keresztül lehet átélni. Turning now to the people in Budapest, the locals, and also the tourists who might be visiting at that time, an event will bring the city closer to them if they really live through it, actually on the spot, and then enjoying the activities of a whole festival is something, a memory which they can take back home and live with them for their life. És éppen ezért talán nem is véletlen, hogy éppen a Sziget Fesztivál után kerül ez az esemény megrendezésre, amikor az amúgy is egyébként nyáron, ráadásul a fiatalok körében különösen népszerű fővárosunk vendégül lát több tízezer, több százezer ideérkező külföldi fiatalt, akik azt hiszem, hogy nagyon örömmel fogják még pár nappal meghosszabbítani az itt tartózkodásukat, amikor értesülnek erről a fesztiválról. The timing of the Budapest stop of the FISE World Series is very lucky in the way that it is going to take place just a few days after the Sziget Festival, which is attracting tens of thousands, maybe hundreds of thousands of young people from Europe and maybe from all over the world. And we are certain that these visitors and many others will willingly stay longer by a number of days in order to enjoy the sights and excitements offered by the World Series.
Nagyon örülök tehát, hogy egy olyan sportot és egy olyan sportágat és sportágakat köszönhetünk itt, amivel újra tovább lehet bővíteni és ki lehet bővíteni azt a spektrumot, amit talán először eszünkbe jut, hogyha sportról van szó, hiszen ahhoz, hogy ez egy valós és elérhető cél legyen, hogy minél többen sportoljanak és aktívan kapcsolódjanak ki, ahhoz nekünk is nem csak ugyanazt kell csinálnunk, amit eddig, nem csak infrastrukturális sportfejlesztésekben kell gondolkodni, hanem nagyon helyesen, ahogy teszi a kormány is, és tesszük mi is. Ezeket meg kell tölteni élettel, és meg kell mutatni a fiataloknak, hogy mik azok a sportlehetőségek, amik egyébként akár még városi környezetben is a rendelkezésükre állnak. Certainly, the World Series is serving a number of advantages for our nation and for our city, because this is going to introduce to the young people and maybe to other generations as well, directly upfront such sports activities which may attract them and which may change their life. And for us, for the government and for the city, we have to organize such events to present them the opportunity to join in and do it and act together with the sports people. Úgyhogy mind a város turisztikai és arculati szempontjából nagyon örülünk a rendezvénynek, mind a sportértéke szempontjából, hiszen ez egy olyan rendezvény, ahova ingyenesen is el tudnak látogatni az ideérkezők, és tényleg egy igazán széles közönség számára hozza el testközelbe ezeket az igazán izgalmas sportokat, úgyhogy köszönjük szépen még egyszer a kormányzatnak és a szervezőknek is, hogy idehozták ezt a fantasztikus rendezvényt, és nagyon jó sportolást, szórakozást kívánok mindenkinek, meg azt, hogy azért ez egy olyan műfaj, hogy vigyázzanak is, főleg a versenyzők egymásra. Köszönöm szépen. So I would like to thank all the organizers and the promoters that they are bringing the World Series to Budapest as well. It adds a lot to the city image and improves the tourism attraction and the appeal of our capital. And it's not an insignificant argument that it's a free event, so everybody can join in and attend the events free of charge. So I wish the organizers and the sports people very good competition, very good event, but we are asking you, especially as sports people, to take very good care of yourself. Don't break a bone, and wish you luck. Thank you. Thank you very, very much for the speech. We have one more classical speech left, and then I will have a short interview with the boys who are somehow connected. We will know how. So last but definitely not least, please welcome the Sports Director of Hurricane Action Sports, Johan Bechtunu. Thank you everybody for being here. Welcome to all the riders all around the world. So after 20 years of fun and experience in Montpellier, it's time to share it with the world again and share it with you in Budapest in August with the FISE World Series, which is 4 events all around the world, all around the year, and they're linked between them with an overall ranking and prize money on each stop and overall prize money for all the pro riders. Szeretettel köszöntöm én is a kedves résztvevőket, és mindenkit, aki ebben a pillanatban is esetleg keréken, vagy kerekeken, vagy görgőkön halad és gördül. 20 éve indult útjára ez a sport, és azt hiszem, hogy fantasztikus utat tettünk meg együtt, és most eljön az alkalom, hogy itt élőben Budapesten is majd megjelennek a világ legjobb versenyzői ebben a témában. And as you will discover in August, the FISE is made for give an incredible experience and unique experience to the crowd, and this experience to the crowd come because it's free from them, and the riders love the FISE, and they come to the FISE and share the good energy and the good atmosphere with the crowd, and this is coming because the FISE is made by the riders for the riders, so the spirit is well sharing with the crowd and the riders, but also all the structure, the ramps are designed by the riders and made for them, and this is what offers good fun for them. Also sometimes the famous world first
Nagyon fontos megjegyezni azt, hogy a FISE nem önmagától jött létre, hanem pontosan a fiatal sportolók, a skateboardosok, a kerékpárosok és az egyéb szakágaknak a aktív sportolói hozták létre, de a szervezet őket szolgálja most ki, és egy olyan szellemiség van a FISE-ben kezdetettől fogva, amely ezt a közös munkát, ezt az izgalmat, ezt az érzelmi töltöttséget, a lelkesedést szolgálja. So these 4 stops are really perfect for the riders for share the passion, also live their dream with traveling and getting paid by the sponsor, and also having media coverage, which is really important for the FISE. Also, the riders are the pro one we're talking about all the time, but as Hervé says, this is not only for the pro riders at the FISE, because the juniors, the amateur, and more the girls now, and also the masters can register to the event and compete on the same course as the pro. So that makes the kids living the dream. As I'm saying, also the girls come more and more to the event, and this is also one of the development of the FISE, having the girls on the event and being recognized by the FIRST and the UCI as a World Cup. Azt is szeretném elmondani, hogy minden fokozatban, tehát a profik, a mesterfokozatot űzők, illetve az amatőrök is megtalálják a lehetőséget, hogy ezeken a nagyon látványos és lelkesítő rendezvényeken részt vehessenek, és a FISE az abszolút egyenlő esélyeket biztosít, hiszen egyre több vagy nagyobb számban figyelhetők meg, hogy a lányok is csatlakoznak, először ugye nézőként, aztán pedig résztvevőként is a különböző sportágainkhoz. So as we say, the pro riders are competing for the overall series and take points on every stop and take prize money. Is almost 450,000 euro shared during the year at the FISE World Series. But they also come since past year for take point for the UCI World Cup, which was new and which was really well past year. So we're getting again World Cup with the UCI this year, and we got good news for all the riders around the world. We're gonna work with the FISE World Series and UCI together until at least 2023. So that's good for the development of the sport, and we really wish to make it bigger and better. And as Bart says, we have goal to go to the next steps with the Youth Olympic Games in 2018, and we'll see maybe more. And it's the same this year. We start to work with the FIRST World Cup. This is pretty new for us. This is pretty new for the world of freestyle, but it is a part of the development of the sport, and this is the main goal of the FISE, share the passion. Nagyon kiváló az együttműködésünk az UCI-vel, a Nemzetközi Kerékpár Szövetséggel és segítségükkel, de a saját sportágunk vonzerejével is olyan bevételekhez jutottunk már, hogy a díjakat igazán magas szinten 450 000 € értékben tudjuk ez évben biztosítani a sorozat során, és szintén a Nemzetközi Kerékpáros Szövetség támogatásával rendezzük a következő eseményeinket, versenyeinket 2023-ban, illetve már jövőre és 2018-ban is nagyon komoly versenyek lesznek, és számítunk majd a részvételetekre. And yeah, see you all the riders in 15 days in Montpellier with a brand new, full new BMX park that we're gonna also bring in Budapest. Also a brand new roller slopestyle, which is gonna be huge development also for the sport. And see you all in Budapest. Hope to give you a good experience with the BMX, roller, skateboard and mountain bike here in August. Azt hiszem, hogy már csak az maradt hátra, hogy találkozunk 2 hét múlva Montpellierbe, ahol vadonatúj freestyle park létesült, és sok más új létesítmény mutathatjátok be képességeiteket és az új elemeket, és utána pedig természetesen Budapest következik, ahol szintén új létesítmények várják majd a versenyzőket, illetve a nézőket. Köszönöm szépen! Thank you so much, everyone. Thank you all of you for the speeches. Guys, it is time to introduce you. Please give a warm welcome to the Hungarian Adam Kun and to the Croatian Mari Rantas. Guys, you have to come out. I'm so sorry. I guess, can I stand in the middle? I guess this is the best part of the festival, right? When you have to speak to the press. You love this, don't you? Yeah, I thought so, okay.
We'll be quick, okay? English vagy magyar? You can have a magyar account for this, so I will translate both languages. So, could you just, so maybe, I'm not sure, probably not, but if there's someone who might not know your biggest success, what is the biggest success so far? You are both BMX riders, so what's the biggest success? For me, for sure, like last year FISE, because it was like my first year in FISE, like World Cup and even like biggest competitions, and I finished 12th in Montpellier, and I finished 11 in Canada. And I think for me this is like biggest what I make till now, and I'm glad to be part of this FISE. Applause. 11, come on. Szóval a 12. hely volt tavaly Montpellierben, és a 11. Kanadában, és erre a legbüszkébb eddig a fiatalember, és nagyon, nagyon szeret a FISE-ben lenni. Come back to you in just a minute. Neked mi a legnagyobb eredményed? A legnagyobb eredményem 2013-ban világbajnok lettem, hogy a FISE nézzük, akkor tavaly elindultam ezen a világkupán, és összesítettben a 3. helyezést érzem el. Okay, so World Cup first place, and in the FISE it was overall third place. Wow, very nice, very nice. Yes, of course. What is your story with FISE? How did you get there for the first time, and how come you still want to go? Well, I was watching FISE for many years, just on TV and on YouTube, and I knew that one day I want to be there, and this happened a few years ago in Marseille, first time, and everything was so cool, like crowd, people there, organization and everything, so I was like, okay, so I need to train more to be even better to get to this World Cup, and finally last year I get it, and I make it first go to finals, and I don't know, like everybody are so friendly, you can meet up like so new friends from so many countries, from all over the world, and I think this is the best thing we're all doing everything what we love, and we just doing it together now. A drága fiatalember már nagyon régóta szeretett volna kijutni a rendezvényekre, mert nagyon sok éven át nézte a tévében, és végre sikerült neki kijutni, és akkor érezte azt, hogy nagyon sokat kell edzenie, hogy ő tudjon jönni a következő évben is, mert számára ez egy óriási rendezvény, és ráadásul nagyon sok barátságok tudnak kialakulni, és sok barát is lesz. Mesélsz te? Igen, én először 2005-ben indultam el ezen a FISE versenyen, az már elég régen volt, és azóta azért megpróbálok minden évben visszajárni. Ami nagyon jó a FISE-ben, mint többször is hallottuk, hogy a közönség az hihetetlen, az nagyon felveszi a ritmust, és nagyon jó bringázni egy ilyen közönség előtt. Jól meg van szervezve, tényleg a ridereknek meg van minden adva, hogy a legjobban teljesítsenek, és hát együtt tudok biciklizni a barátaimmal, akik az egész világ minden részéről jönnek, és ez egy jó szórakozás. Valahol a BMX-et és ezt a sportot ünnepeljük együtt. Jó, csillag a szemedni, közben erről beszélsz, jól látni. Adam was first at FISE in 2005, and he's trying to go ever since every year. And he says that it is the audience that has already been mentioned that is amazing there, and that year by year he is able to compete and be with his friends, his racer friends. Well, we have a lot of more questions to ask, but I don't think we have so much time, and I know we have the Q&A coming back. Just one more question. We've heard that there was a 15-year-old girl who won. Actually, the age is getting lower and lower, and the heights are getting higher and higher. Will it ever stop? What do you think? No, it's never going to stop. Now it's going to be even better because they make like this with UCI, and if we're going to get to Olympic Games, it's going to be much easier because country need to give more to like BMX, skating, inline, to do like more parks and more facility for kids to train. And it's much better because you cannot really do it in 35, 40 because it's harder, you're afraid to break some bones, and you need to have family. So it's better when kids can ride like earlier than we start, you know. Okay, yeah, that's true. Csak annyiról beszélgetünk, hogy ugye a korosztály egyre lejjebb van, egyre magasabbra kell menni azokkal a bringákkal, és hogy lesz ennek valaha vége, és mondta, hogy szerintem nem, mert hogyha olimpiai kvalifikációt kap, akkor valószínűleg sokkal több támogatást is, sokkal több park fog épülni, innentől kezdve meg sokkal több gyermek jut lehetőséghez. Na, mik a tervek idénre, mesélj, Ádám? Idén megpróbálok elindulni azért minél több versenyen, azért elég elfoglalt vagyok. FISE-el mi lesz szerinted? Hol fogunk végezni a FISE-ben? Remélem megnyerem. Ez taps! He really hopes he's gonna win FISE, és remélem, hogy megnyered.
And I hope you're going to win too. Can you both win? Are you in the same category? That's excellent. Then you can both win. Wonderful. Big applause for our two riders and good luck, guys. You survived. That was the hardest part for you. Kérnék szépen egy tapsot a drága fordítónknak, Lehel Zoltánnak. A big applause for our translator. If he wants to translate, he's going to translate. That's how it happens. Very well done. Very well done. And now, ladies and gentlemen, we will have a little break, but please don't go too far away, just to the other part for the buffet, because when you come back a little bit, we will let you know when, in around 20-25 minutes, we will have a surprise for you, okay? So a little break, and we will come back soon. Oh, sorry, I'm so sorry, don't stand up. So sorry, the main part of the press conference is almost, oh God, okay. Thank you so much, Eric. Q&A. Because it's so nice that we share the information, but let's have the people the chance to ask. So sorry. Do we have any questions? Be brave. It's fine. This is part of the press conference. It's normal. So there is no question here. We do have some question coming from online. Okay. Because this press conference is broadcasted online. I have selected a couple of them, not to waste too much time, but they're coming from some professionals in the specialized press. I'm going to start with the Soul BMX, which is a French BMX magazine, very involved in the community. The question is, we've heard that the BMX park in Montpellier will be amazing this year. Will it be traveling to Budapest and the other cities? So I address this question to Johan Bertoneau, the sport director. Yeah. As I'm saying, the park gonna be in Montpellier, fairly new one, and it's not gonna be the same in Budapest. It's gonna be maybe for sure better because we changed the park on each stop to have a different course for the riders, and it is also a part of the fees. So don't be worried. The one in Budapest is gonna be the new, better one until we get a new one. Thank you, Johan. I have noted another question from North America this time, and it's coming from the Freeride Mountain Bike Association World Tour, which is part of this adventure with us. The question is very simple and straight. It is mountain bike will be at Budapest? So I guess, Mr. Bertoneau, sport director, this question is still for you. Yeah, mountain bike gonna be part of the Budapest event with a big air competition, so that means only one but big jump. So the mountain bike riders gonna show us their skills on this big jump, and we accept like good tricks on it. Thank you. So we're going to see some big air, no slopes. And the last question, still from Soul BMX, who wants to know a lot about what's going on with this. And this is a question for the riders. How did the riders reacted last year to the UCI World Cup? Did it help the professionalization of your sport? Who want to answer this? Yeah, they were really professional, and this thing what they're making into BMX is really good because, of course, we're gonna change some rules, but like in every sport, there need to be some rules so we all can be the same. So we all have same warm up, we all have same rules, and I think like every sport, we need to progress. Thank you, Marin. That's it, ladies and gentlemen. If you have any question, you're more than welcome. Officially, we're supposed to wait around 8 seconds. That's what I learned when I learned to be a mental trainer. So 8 seconds, okay? Anybody has a question? You have 8 seconds to put your hands up. That was almost a question. That was almost a question. Yes. Well, FISE is pretty well known for its parties as well, and I wonder whether Budapest itself will be ready for the FISE parties. Nice question. Nice question. Okay, now being this new deputy mayor of Budapest, no, is that a joke? Okay, yes, so I can make you sure that Budapest is going to be just as ready as it needs to be. It will be just accommodating and welcoming other big international events, so both from the side of the government, from Budapest, and the Hungarian Cycling Federation
we'll be ready, and you're going to get a warm welcome and a big party. So please, all that you follow this streaming, we'll make you a very warm welcome. Very well said. Thank you very, very much. Anyone else? Okay. So I assume it is really now time for the buffet, and we will let you know when to come back for the surprise. And thank you for your attention. Welcome to the feast. This is the 20th anniversary of the biggest and best action sports contest in the world. I love Montpellier. It's sick. Look how many people are here. It's crazy. It's just every year it gets bigger and bigger. It's going to be an awesome weekend. You're checking out Feast. You know what? I'm here. I traveled from all over the world. This is the big show. The crowd is giving me their energy. Let me send it, and let me try to make some history out of it.